Tavaly nyáron rendkívül sokan látták a vízijátékot, ami igazi turisztikai látványosságá vált. Jelenleg a fénysó alatt a Karib-tenger kalóza és a Trónok harca főcímzenéje mellett Havasi Balázs és Vivaldi egy-egy szerzeménye hallható. A főtéri szökőkút európai léptékkel mérve is kiemelkedő látványosság, de Magyarországon a Margit-szigeti párja után a legtöbb vízkép variációval rendelkező látványszökőkút az országban. A rendszer mintegy 30 köbméter szűrt és fertőtlenített vizet forgat meg, amelyet több mint 50 egyedileg és külön programozható fúvóka emel a magasba. A feltörő látványos vízoszlopokhoz kapcsolódó fényjáték megjelenéséről 54 különálló, szintén teljesen egyedileg vezérelt lámpa gondoskodik. A zenét 8 darab nagy teljesítményű, időjárásálló hangfal biztosítja. A tervek szerint a közeljövőben újabb zenékkel és vízkép variációkkal bővül a látványosság, árult el Szitka Péter polgármester. A városban található szökőkutaknál az elmúlt napokban elvégezték a karbantartási munkálatokat, kitisztították a medencerészeket, csapokat, fúvókákat, hogy június 1-től színesítsék a várost.